Sok szeretettel köszöntelek, kedves barátaim, benneteket, Janardhan vagyok, és újra itt. Ma egy olyan témáról szeretnék beszélni, ami mindannyiunkat érint az életünkben nap mint nap. És akár lelkiúton járók vagyunk, akár csak útkeresők, ez pedig nem más, mint a kapcsolatok, az emberi kapcsolatok, tehát vágjunk bele. A Bhakti Yoga valójában a kapcsolatok tudománya, és ez már ősidők óta így van. Kapcsolatunk Istennel, kapcsolatunk az embertársainkkal, de talán épp itt van a legnagyobb problémánk, vagyis az emberi kapcsolatok. Hát mégis a legtöbb szenvedésünk a kapcsolatainkból erednek. Félreértések, lelki éretlenség, kimondatlan elvárások, ezek nagyon-nagyon meg tudják keseríteni mindannyiunk életét. Miközben valójában mindannyian csak szeretni szeretnénk. A bhakti nem azt jelenti, hogy elmenekülni a kapcsolatok elől, épp ellenkezőleg, hanem megtisztítani őket. Ez egy rendkívül fontos szempont, megtisztítani a kapcsolatainkat. Ez a legnehezebb, és a legkomolyabb feladat. Néha lelkiúton haladók arra gondolnak, ha Isten felé fordulok, minden problémám megszűnik. Erre megdöbbenéssel kell tapasztalni azt, hogy nem, hanem pont előbukkannak, följönnek a problémák, előjönnek a problémák. És ez nem baj, nem probléma igazából. Ez gyakorlatilag ez a feladat, mert így lehetőségünk nyílik fejlődni, tanulni és fejlődni. Említsük meg most az egyik legfontosabb kapcsolati rendszert, a férfiak és a nők viszonyát. Itt is rendkívül sok félreértés keletkezik. Néhányak úgy vélik, hogy a lelki élet útján a házasság az egy nagyon akadályozó tényező. Míg mások úgy gondolják, hogy a házasság az egyedüli üdvözítő dolog a lelki élet végzéséhez. De valójában egyik sem igaz. A házasság az nem menekülő út, de nem is egy börtön. Egy rendkívül komoly felelősség a lelki úton, felelősség és szolgálat. Egy szent kapcsolat, amelyben két ember együtt tanulja meg Istent szolgálni. Szeretettel, felelősséggel és alázattal. Ez nem könnyű feladat. Említést kell tennem a bhakti útján haladó fiatal tanulókról is, akik celibátusban élnek, és lehet, hogy ez most így ijesztően hangzik sokaknak, de a ősi felfogás szerint ez nagyon egészséges egy 24-25 éves korig, míg tanul az ember, ne vonja el semmi a figyelmét, ezért jobb, ha arra koncentrál, amit tanul. És néha természetesen itt is, ha nincs megfelelő lelkivezetés, akkor lehetnek félreértések az ő esetükben, és esetleg arra gondolnak, hogy a szeretet az egy zavaró körülmény, és megpróbálják elfojtani. Természetesen, ahogy az előbb is említettem, ha megvan a megfelelő lelki vezetés, akkor ezek a torz, elfojtásos dolgok nem tudnak kialakulni, hanem megfelelő mederbe és irányba tudják terelni a úgynevezett bizalmat és szeretetet az ő részükről. Természetesen később, mikor kikerülnek az életbe, akár megházasodva, akkor meg érett emberré válva minden helyére kerül. A kapcsolataink megértésében nagyon fontos látnunk azt, hogy az emberek, az embertársaink tulajdonképpen egyfajta tükör a számunkra. És ez a sok problémánk abból adódik, hogy a másikban tulajdonképpen a saját hibáinkat látjuk meg. És a Bhakti Yoga ezért tanítja az alázatot, az elfogadást és a türelmet, mert ez nagyon nagy mértékben segít az elfogadásban. És ez mellett nagyon-nagyon fontos megtanulnunk jól kommunikálni.
Értendő ez alatt az, hogy nyíltan mondjuk ki a problémánkat a társainknak, persze megfelelő módon, szeretettel és nem bántóan, őszintén, szeretettel, nem bántóan. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. És a harmadik dolog, tulajdonképpen utolsó dolog, hogyha mégis megakadtunk, akkor az egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy kérjünk segítséget a nálunk tapasztaltabbaktól. Rendkívül fontos, mert rendkívül sok fölösleges kört nem kell leírnunk az életben. És végezetül elmondhatjuk, hogy a kapcsolatok nem akadályai az életünknek, hanem segítői. Igazából az iskolája, mert itt tanulunk meg az emberi kapcsolatokba bízni és szeretni. És végső soron azért nagyon fontos, hogy minden kapcsolatunk jó legyen, mert ez a sok-sok jó kapcsolat fog végül a legnagyobb kapcsolathoz elvezetni, magához, Istenhez. Köszönöm, hogy itt voltatok, és írjátok meg, hogy ti mit tapasztaltatok, vagy tapasztaltok a kapcsolataitokban. Iratkozzatok fel, kommenteljetek. Sziasztok, és csináljátok jól!